Tamás báró hegedője. A bárónő a nyitott ablak előtt állt, a gondozott kertet nézte. A virágágyásokban tulipánok pompáztak, a szépen kaszált gyepet kavicsos út határolta, a fák árnyékot borítottak a kis halastóra. A beáramló langyos levegő kellemes illatot hozott. A csendet csak a daloló madarak és az ümmögő méhek törték meg, amelyek nem tudtak választani a kert és az erkély virágai között. Ide-oda repkedtek, persze az is lehet, hogy mindig mások érkeztek a távozók helyére. Napok óta szép, napsütéses reggel ébresztette a kastélyt. Öröm volt kitárni a spalettákat és az ablakokat, mintha békesség és nyugalom áramlott volna a szobákba, abban a felbojdult világban. A kastély messze volt a háború zajától. Sokáig senki nem gondolt arra, hogy elérhet hozzájuk. A báró alföldi birtokairól is vonultak be férfiak a monarchia hadseregébe, de az Isonzó folyó mentén kiépített védelmi vonal, ahol ők harcoltak, nagyon távolinak tűnt mindaddig, amíg Tamást nem vezényelték oda. Szabina bárónő rosszul aludt, szorongva ébredt, ahogy már hetek óta nap mint nap. Harag és aggodalom uralta minden gondolatát. Haragudott férjére, Györgyre, amiért nem akadályozta meg fiúk bevonulását. Aggódott Tamásért, aki önként jelentkezett a háborúba, és hadnagyként harcolt a katonákkal. A hírek lassan jártak. Annyit azonban tudni lehetett, hogy a jelentős túlerővel támadó olaszok nem tudták áttörni a monarchia védelmi vonalát, álló háború alakult ki. Az idős György báró korábban maga is szolgált a hadseregben. A Bécsújhelyi Katonai Akadémián ismerte meg Jenő főherceget, akit kiváló hadvezérnek tartott. Megnyugodva vette tudomásul, amikor egykori iskolatársát vezérezredessé és a délnyugati front parancsnokává nevezték ki. Persze, ő is aggódott Tamásért, aki egyetlen gyermeke és örököse volt. Későn nősült, későn született meg a fia, akit szeretetben mégis katonásan próbált nevelni. Ez csak részben sikerült, mert az ifjú báró, fegyelmezett, hazáját szerető, az uralkodót tisztelő fiatalemberé érett, azonban a zene iránti rajongása sokáig minden mást felülmúlt. Egy idő után apja sem állt útjába fia zenei tehetségének. Bécsben tanítatta az akkori idők leghíresebb karmesterénél, Ferdinánd Lővénél, a Bécsi Szimfonikus Zenekar alapítójánál. Lővé mester szívesen foglalkozott Tamással. Kedvelte az érdeklődő, szorgalmas fiatalembert. Az első hónapban látta, hogy ügyesen bánik a hegedűvel, szépen játszik rajta, sokat fejlődhet, de világhírű művész nem lesz belőle. Ennek ellenére bíztatta, tanította, mert töretlen hitet és lelkesedést látott a zene szeretetében, és képesnek tartotta arra, hogy hegedű játékával ne csak önmagának, hanem másoknak, a muzsikához értőknek is örömet szerezhessen. A mester nem tévedett. Tamás egyre szebben és egyre nehezebb műveket játszott. A húrokat érintő ujjak néha vétettek apró hibákat, de a vonót nagyszerűen kezelve képes volt felettetni azokat. Barátokat talált a művészek között, szívesen muzsikált együtt másokkal. A társakat sohasem származásuk, vagyoni helyzetük, ismertségük alapján választotta. A tehetség mellett a szorgalom, a vidámság, az önzetlenség legalább olyan fontos szempont volt. Jól tudta, hogy a zene, bármennyire is fontos számára, sosem lesz egyeduralkodó életében, mert kötelezettségei vannak családja, hazája iránt. A kastélytól fekete salakkal borított út vezetett az erdei vadászházhoz, amelyet talán helyesebb lett volna kis kastélynak nevezni.
Gyönyörű tölgyerdőben nagy tisztáson állt az épület. Évszázados fák vigyázták és őrizték az emlékeket, titkokat, örömöket, bánatot. Tamás már kicsi gyermekként meseszerű vonzalmat érzett ehhez a helyhez. Szívesen volt a vadászházban, örült, ha ott aludhatott. Legjobban mégis azt szerette, amikor a tisztás szélén ülve nézte, ahogy a lemenő nap sárgás-vöröses fénysugarakkal színezi be a kis kastélyt és a mögötte lévő tölgyeket. Mindig úgy érezte, mintha templomban lenne. Az épület az oltár, a fák pedig az oszlopok, amelyek az eget tartják. Gyenge szellő elegendő volt ahhoz, hogy a levelek különös hangon susogni kezdjenek. Tamás behuny szemmel hallgatta, és egyszer csak, sosem tudni, hogy mikor volt először, már nem levélsusogást, hanem zeneszót, egy különös dallamot hallott, amely kisfiúként elbűvölte, és most már nem engedte el. Évekkel később, amikor a hegedű már engedelmeskedett Tamás akaratának, gyakran kikocsizott a vadász kastélyhoz. Magával vitte hangszerét, és leült a tisztásra, ahogy kisgyermekkorában tette. Nem várt a falevelek biztatására. Álla alá illesztette a hegedűt, kezébe vette a vonót, ujjai táncoltak a húron, és játszani kezdett. Mindig úgy érezte, hogy a legjobb koncertteremben sem szebbek a hangok, mint az erdőben, a tölgyek között. Valószínűleg nem így volt, de hitt benne, és ez boldoggá tette. Már ismerték nevét a hazai zenei világban, sok biztatást, elismerést kapott, ami nagyszerű ötletet adott. Barátaival vonós négyest alakítottak, és koncertet szerveztek az erdei tisztásra. A gondolat merésznek tűnt, a terv kockázatosnak, hiszen az érdektelenség, a bukás veszélye is benne volt, de nem törődtek vele, hittek önmagukban. A négy fiatalember sokat gyakorolt, sokat dolgozott. György báró és felesége megértő jóindulattal segítették őket. Meghívókat küldtek barátoknak, fiatal művésztársaknak, zenetanároknak, a környék ismert embereinek, hirdettek a helyi újságban és plakátokon azzal, hogy a bevételt mindenki önkéntes adományát jótékony célra fordítják. Bizony szorongva várták a nagy napot. Az érdeklődés minden képzeletet felülmúlt. 387 vendég érkezett, a székek és padok kevésnek bizonyultak, plédeket, párnákat kellett hozatni. Ezt senkit nem zavart, a koncert remek hangulatban és nagy sikerrel lezajlott, kétség sem fért ahhoz, hogy évente ismételni kell. Erre az egyre növekvő érdeklődés mellett is csak két alkalommal kerülhetett sor, mert az 1914-ben kitört háború sok mindent megváltoztatott. A kis faluban nagy feltűnést keltett az automobil, amely lassan gurult a főúton. A volánnál elegánsan öltözött fiatal férfi ült. A paplaknál megállt, és bement a tisztelendő úrhoz. Negyed óránál kevesebb időt töltött az épületben, amikor a pap kíséretében kijött, és visszaült az autóba. Barátságosan intettek egymásnak. A kíváncsiskodók csak találgatták, ki lehet az ismeretlen. Bizonyára eltévedt, véletlenül keveredett a faluba, gondolták sokan, amikor a jármű megkerülte a templomot és elindult visszafelé. Tévedtek, mert az utolsó mellékutcánál befordult és eltűnt a szemük elől. Alacsony, hosszú parasztház előtt állt meg. Az ismeretlen férfi leállította a motort, kiszállt és hangos köszönéssel bekiáltott az udvarba. 25 év körüli bajszos legény jött ki a házból, csodálkozva mérte végig a kétségtelenül úrforma váratlan látogatót, aki barátságos hangon köszöntötte.
Jó napot kívánok! Jánosi Ferencet keresem. Én vagyok az, mondta Ferenc meglepetten, majd óvatosságból hozzátette. Nagyságos úr! Beszélnem kell magával, Ferenc. Beengedne? Velem? Biztos, hogy engem keres az úr? Igen, egészen biztos. Beenged? Persze, persze, bocsásson meg. Nincs nagy rend a házban. Nem vártunk vendéget, szabadkozott Ferenc, és készségesen kitárta a kiskaput, majd bekísérte a váratlan látogatót az egyszerűen berendezett tiszta szobába. Helyjel kínálta, de ő nem ült le, zavartan állt. Elképzelni sem tudta, mi lesz ebből. Üljön le maga is. Lehet, hogy nem tud róla, de mi már találkoztunk. Báró Körösvölgyi Kőrösi Tamás vagyok. Szólítson bárónak, a nagyságos úr megszólítást nem szeretem. Bocsásson meg báró úr tiszteletlenségemért, de ellent kell mondanom. Nem emlékszem arra, hogy valaha is találkoztunk, és remélem nem élt vissza senki a nevemmel, nem okozott kárt magának. Ne aggodalmaskodjon, Ferenc, és üljön le végre, mosolygott barátságosan a báró. Maga a 7. hadtest katonájaként harcolt Isonzónál, igaz? Ez igaz. Sosem felejtem el azokat a borzalmakat. 2 éve vége a háborúnak, de még most is rémálmaim vannak. Attól félek, sosem fognak elmúlni, báró úr. Ha látta volna az esztelen öldöklést, a felrobbantott hegyeket, a halálos sebekben vergődő, megcsonkított katonákat, azt a szenvedést, csuklott el Ferenc hangja, nem tudta folytatni, könnyeit törölgette. Tudom, miről beszél, ott voltam. Ott volt, báró úr is ott volt, Istennek hála, hogy életben maradt. Istennek és magának? Én voltam az a sebesült katona, akit maga 1 kilométeren át cipelt a vállán a tábori kórházig. Ezek szerint azt sem tudja, kit mentett meg. Honnan tudtam volna? Az első vonalból vonultunk vissza az esti szürkületben, óriási tűzérségi tűz után. Repkedtek a bombák, az aknák, a szikladarabok, alig maradt életben valaki. Nekünk, alföldi fiúknak békeidőben sem barátaink a hegyek, abban a pokolban pedig ők is ellenségeink voltak. Döbbenten láttuk, hogy a mögöttünk lévő 2. védelmi vonalat sem kímélték. Élő sebesülteket kerestünk, hogy segítsünk, akin tudunk. Alig találtunk valakit. A hátam mögül ziháló nyögéseket hallottam. Visszamentem, és láttam egy fájdalomtól vergődő katonát, egy bajtársat. Óvatosan a vállamra vettem, és vittem a tábori kórházba. Bár nem tudhattam, túléli-e a sebesülését. Szilánkokat kaptam a fejembe és a kezembe. A gyors orvosi segítség megmentett. A szilánkokat kioperálták belőlem, de bal kezem mutató és középső ujját csonkolni kellett. Sajnálom, báró úr. Örülök, hogy túlélte azt a poklot, és most itt van. Hogyan talált meg? Amikor beadott a kórházba, be kellett diktálnia az adatait, nevét, rendfokozatát, egységét, amit beírtak egy naplóba. Ez a dokumentum szerencsére megmaradt. A többi már csak kapcsolat és pénz, na meg egy kis szerencse kérdése volt. Azért jöttem, hogy köszönetet mondjak, amiért megmentette az életemet. Nagyon megtisztel, de bárkinek megtettem volna. Elhiszem. Adhatnék pénzt köszönetként, és ha ezt választja, meg is teszem. Azonban van egy másik ajánlatom. Tudom, hogy nőtlen, és szüleivel él itt a faluban. Jöjjön velem. Legyen a testőröm, a vadászom. Ezt komolyan mondja, báró úr, kérdezte Ferenc, és meglódult vele a szoba a váratlan ajánlattól. Én még nem csináltam ilyeneket, nem tudom, hogyan kell. Utána néztem. Maga kiváló katona volt, jó testőr lesz.
A vadászatot majd kitanulja. Vállalom a költségeit. A következő hónaptól rendes fizetéssel, szállással, ellátással alkalmazom. Édesapám tavaly elhunyt. Végrendelete értelmében egyedül rendelkezem a birtok felett. Ugye én most álmodom. Nem álmodik, Ferenc. Mi a válasza? Köszönettel és boldogan elfogadom. Nem fog csalódni bennem a báró úr. A két almás deres könnyedén húzta a vadász fogatot. A bakon Ferenc ült, lazán tartotta kezében a gyeplőt, a lovak jól ismerték a fekete salakos utat. Hátul Tamás báró kényelmesen hátradőlt, a fiatal fenyvest nézte, amelyet még apja telepítetett a régi tölgyes mellé. Elégedetten bólogatott, és erre minden oka megvolt. Nem csak az erdő fejlődött szépen, a birtok, a gazdaság is beindult. Az öreg intéző nagyszerű munkát végzett, és az ő döntései is helyesnek bizonyultak. Szigorú és igazságos gazdája lett az uradalomnak. Rendet, fegyelmet követelt, ugyanakkor jutalmazta a tisztességes munkát, segítette a rászorulókat. Két templomnak harangot adományozott, árvaházat létesített, tüzelőt, ételt osztott a szegényeknek, húsvétkor és karácsonykor segélyt adott a hadirokkantaknak. A következő hónapok teendőit tervezte, amikor a vadászházhoz értek. Ferenc megállította a fogatot. Hátra tekintett, de csendben maradt. Nem akarta megzavarni a gondolataiba merült bárót. Gyakran jártak erre, és sosem tudta előre, mi történik majd a tisztáson. Többször előfordult, hogy Tamás egyedül akart maradni, és gyalog sétált vissza a kastélyig, vagy az út felénél a forrásnál kellett várni rá. 4-5 perc telt el szótlanul, amikor a báró felemelte fejét és körbenézett. Leszállt a fogatról, intett Ferencnek, hogy kövesse. A tisztás túlsó szélére ment, megállt szemben az épülettel, amelyre rásütött a tavaszi nap. Látja, milyen szép, olyan, mintha oltár lenne egy templomban. Valóban olyan, és szedte össze bátorságát Ferenc, hogy feltegyen egy régóta tartogatott kérdést. Nem hiányzik innen a zeneszó a báró úrnak? Erről ki beszélt magának? Nagyon sokan emlékeznek rá, és sajnálják, hogy elég, fejezze be, nem akarok beszélni és hallani erről, reagált indulatosan Tamás, és találkozások óta először volt mérges Ferencre, akit már nem lehetett megállítani. Amikor elkezdtem dolgozni a báró úrnak, amikor bizalmába fogadott, azt mondta nekem, mindig legyek őszinte, bármi is lesz a következménye. Én most megmondom, amit gondolok, mert ezzel tartozom magának és magamnak is. Hallgatom, enyhült meg Tamás, és elismerően biccentett fejével. Tudom, mert elmondták nekem a többiek, hogy a háború előtt gyönyörűen játszott a hegedűn, és mindig nagy örömét lelte benne. Mások is szívesen hallgatták, koncerteket tartottak itt a tisztáson. Elmondták azt is, hogy amikor visszatért a háborúból, és megcsonkított kezébe vette a hegedűt, borzasztóan elkeseredett, és összetörte. Ez pontosan így volt. Csonka ujjakkal nem lehet hegedülni. 3 éve nem muzsikáltam, és ez már így is marad. Báró úr, én nem értek a hegedűhöz. Ujjak nélkül bizonyára nem lehet játszani rajta, és magának tényleg sérült 2 ujj a bal kezéről. De a többi megvan. A jobb keze teljesen épp. Amilyen erős akarata van, biztosan meg tudná tanulni, hogy jobb vállára teszi a hangszert. A sérült bal kezével fogja a vonót, a jobbal pedig a húrokat kezeli. A mi falunk tanító ura is ott volt Isonzónál. Egy robbanás leszakította a jobb kezét.
Addig gyötörte magát, amíg ballal megtanult írni, rajzolni, harmóniumon játszani, mert tanítani akart, mert szeretett tanítani, mert... Jó van, Ferenc, elég, szakította félbe Tamás a szó zuhatagot, de hangjában már nyoma sem volt haragnak. Köszönöm az őszintességét, azonban erről a beszélgetésünkről senki nem tudhat. Menjünk. A különös beszélgetés után 2 nappal Kőrösvölgyi báró Ferenc kíséretében Budapestre utazott. 4 napot voltak távol, nagyobb csomagokkal tértek vissza. Az egyiket Ferenc vette magához és szobájába vitte. Senki nem tudta, nem is sejthette, hogy abban egy különleges mesterhegedű van, amelyet még Nemessányi Sámuel műhelyében készítettek. A báró titokban vásárolta, a kereskedőt titoktartásra kötelezte mindaddig, amíg ő ezt így kívánja. Ugyanezt kérte egy idős mestertől is, aki még Nemessányitól tanulhatta a hegedűkészítés művészetét. Szokatlan feladattal bízta meg. Fordított sorrendben kellett felrakni, majd hangolni a húrokat úgy, hogy azok jobb kézzel kezelhetők legyenek. A hangszert másnap kivitték a vadászházba, és attól kezdve Tamás ott gyakorolt. A titkot csak Ferenc ismerte. Az első napok keservesen teltek. Legelőször az emlékekkel kellett megküzdeni. Minél jobban felidézni az erdei muzsikát, a dallamokat, amelyeket 3 évig el akart felejteni, és le kellett győzni az elkeseredés iszonyú emlékét, amit megcsonkított kezére nézve érzett. Hálás volt Ferencnek, amiért újra megmentette, amiért visszaadta a reményt a zene öröméhez. Először a vonót vette kézbe, és jobb kezével végig simította enyhe ívét, mintha búcsúzna tőle. A vonó, magyarázta Ferencnek, mert különös módon ragaszkodott erőt adó jelenlétéhez, nem csak a hang minőségért és a hang erőért felelős, hanem a ritmusért, a dinamikáért, a különböző hangrezgésekért. Eközben azon gondolkodott, hogy bal keze, amely korábban a hegedű nyakát, a húrokat fogta, majd hogyan barátkozik meg a vonóval. Gyűrűs ujja kellő segítséget tud-e adni a csonka középső ujjának. Egyelőre csak reménykedett, hogy jobb keze képes lesz a húrokon játszani. Tudta, újra kell tanulnia mindent, a testtartást, az ujjak elhelyezkedését, mozgatását, azért, hogy a hangok ne legyenek hamisak. Az első hét a skálázással telt. Először csak 1-2 órát gyakorolt, majd egyre többet. Tükörben nézte ujjait, és hihetetlen akaraterővel próbálta újra és újra a régi hangokat előhozni. A 6. napon azt vette észre, hogy behuny szemmel játszik, és alig-alig hibázik. A következő naptól a skálázás mellett már könnyebb dalocskákkal, majd etüdőkkel próbálkozott. Ez még nehezen ment, mégis reményt adott Tamásnak. Elhatározta, most már nem adja fel, játszani, muzsikálni fog maga és mások örömére. Már nem csak az ujjakra figyelt, tökéletesítette a vonótartást, a karok, a test és a lábak munkáját. Előkereste régi kottáit, azokból és emlékezetből játszott. Ha megállt a muzsikálásban és leengedte hangszerét, behunyt a szemét, hallani vélte Ferdinánd Löwe szavait, tanítását, biztatását. 1 hónap elteltével könnyebb, majd nehezebb Bach szonátákat szólaltatott meg hegedűjén, és egyre elégedettebb volt a hangokkal. Ahogy felbátorodott, úgy nőtt a remény, és Ferenc ámulatára már Haydn és Mozart hegedű versenyeinek részleteit játszotta. 4 hónap telt el kemény munkával és nagy titokban. A kastélyban csak találgatták, miért jár olyan gyakran, és miért tartózkodik hosszabb időt
a báró a vadászházban. Többen a politikát sejtették a nagy titkolózás mögött, és aggódtak, mert a közismerten királyságpárti bárót nem mindenki kedvelte Horthy Miklós környezetében. Szerencsére nem erről volt szó, és egy valóságos csoda készült megszületni az erdő közepén. Augusztusban, egy kellemes délutánon Tamás elég erőt érzett magában ahhoz, hogy a hegedűjét a tisztáson is megszólaltassa, ott, ahol évekkel korábban a vonós négyes játszott. Egyedül csak Ferenc hallgatta, amint Mozart nagyszerű műve a kis éj zene felcsendült a húrokon. Nem volt hibátlan előadás, itt-ott még hamis hangok keveredtek a dallamba, azonban Tamás már képes volt ezeket korrigálni, és ez nagy önbizalmat adott merész tervéhez. Az egykori vonós négyes 3 napja vendégeskedett a kastélyba. Gyakoroltak, készülettek az ünnepi hangversenyre, bár fogalmuk sem volt, hogy ki lesz az első hegedűs. Tamás báró csak annyit mondott, hogy meglepetés, egyelőre nem árulhatja el. Minden próbát végigült, időnként vezényelte a zenét, mint a karmesteri pálcát, vagy vonót tartana a bal kezében, ami kicsit meglepő volt attól, aki egyébként jobbkezes. Barátai örömet akartak szerezni neki, ezért nem foglalkoztak ilyen apróságokkal. Lelkiismeretesen készültek a koncertre, mert pontosan érezték, ez valamiért nagyon fontos a bárónak, aki ragaszkodott ahhoz, hogy ugyanott muzsikáljanak, ahol korábban. Kevés vendéget hívtak, 38 meghívót küldtek ki, de elhatározták, egyetlen érdeklődőt vagy kíváncsiskodót sem küldenek el. A tisztáson van hely, ha a padok megteltek, legfeljebb állva hallgatják az 50 percesre tervezett koncertet. A nagy napra elkészült a színpad. Helyükre kerültek a székek, padok, kottaállványok. Már csak azt nem tudta senki, ki lesz a meglepetés művész. Azaz ketten tudták, Tamás és Ferenc, aki egy nagy dobozzal érkezett. Többen arra gondoltak, bizonyára valamilyen ajándék van benne a meghívott mesternek. A 3 zenész kisebb izgalommal ült a színpadon, mert a 4. szék még mindig üresen állt. Az érdeklődés megint jelentősen felülmúlta a várakozást, több mint 100-an várakoztak csendesen, amikor a báró unokatestvére felment a színpadra, és üdvözölte a közönséget azzal, hogy a korábbi sikeres koncerteket kívánják újraéleszteni. Bemutatta a 2. hegedűst, a brácsást és a csellóst, majd felemelte a kezében lévő borítékot. Azt mondta, abban van a meglepetés művész neve. Ő nem tudja, ki az, de ha felolvassa, akkor a színpadra fog lépni. Feltépte a borítékot, kivette a papírt. Valósággal rámerett. Döbbenet és meglepetés ült ki az arcára, nem tudott megszólalni. Tamásra nézett tanástalanul, aki határozottan bólintott felé. Elhangzott a név. Báró Körösvölgyi Kőrösi Tamás. Ámulat és csodálkozás moraja hallatszott. A muzsikusok felálltak, és kérdően néztek egymásra. Tamás elegánsan felment a színpadra, helyet mutatott a zenészeknek. Intett Ferencnek, aki a csomagból kivette hegedűjét, és felvitte neki. Amikor Tamás a vonót bal kezébe vette, a hegedűt jobb vállára illesztette, társai már tudták, itt most varázslat következik. A dövid hangolás után felcsendült a kis éjzene, ami még soha nem szólt ilyen gyönyörűen az erdei koncerten. A tisztás, a vadászház, a fák, a muzsika templomává váltak, a dallamok átölelték az embereket. Tamás meseszépen játszott a hangszerén. A csoda megszületett.